Minden emberben megszületik a vágy, hogy erős, egészséges legyen. Valójában senki sem akar alaktalan, gyenge vagy elpuhult lenni. Kedves fiatal barátom, azzal, hogy ezt a kazettát megvásároltad, vágyad, hogy erős, egészséges és jó alakú legyél, hamarosan megvalósulhat. Ehhez az kell, hogy az itt következő edzésprogramot, amelyet több mint 20 éves edzői gyakorlatom alapján állítottam össze, pontosan elvégezd. A testépítés maga egy életforma. Akkor, amikor elkezded a gyakorlatok végzését, egy időben át kell alakítanod az életformádat is, hiszen ezután hetente 3-szor vagy 4-szer meghatározott időben el kell végezned a kiírt edzésprogramot. De hogy ez az edzés meghozza a kívánt eredményt, lényegesen át kell alakítanod az étkezési rendedet is. Fontos, hogy naponta 5-ször étkezzél. Ennek 30%-a fehérje, 50-55%-a szénhidrát legyen. A zsírfogyasztást csökkentsd a minimálisra. Változatosan étkezzél, ha testsúlyt akarsz növelni, akkor sokat kell enned. Aki fogyni akar, az emelje meg a fehérjebevitelt, de csökkenteni kell a szénhidrát és a zsírfogyasztást. A kazettán 3 különböző edzésprogramot találsz, amelyet te fejlődéseknek egy-egy lépcsőfoka lehet. Az első rész egy otthon végezhető 3 napos kondicionáló alapprogram. A második részben 3 napos alapprogramot állítottuk össze azok részére, akik le tudnak járni konditerembe, de gyakorlati tanácsokat nem kapnak hozzá. Majd 6-8 hónap után térj át a 4 napos haladó edzésprogram végzésére. Mielőtt kezedbe vennéd a súlyzókat és elkezdenéd a gyakorlást, a legfontosabb azon cél meghatározása, hogy mit akarsz elérni a testépítéssel. 1. Magasságodhoz képest nagyon sovány vagy, szeretnél erőben és izomtömegben gyarapodni. 2. Magasságodhoz képest a testsúlyod megfelelő, és arányossá szeretnéd tenni az izomzatodat. 3. Magasságodhoz képest túlsúlyos vagy, valljuk be őszintén, kövér, és ez gátol téged a mindennapi életben, a beilleszkedésben, netán még kisebbségi érzés is gyötör emiatt, ezért fogyni szeretnél. Tulajdonképpen mindhárom probléma megoldható a testépítő edzések végzésével. Aki sovány, izomtömeget tud felszedni, akinek a testsúlya megfelelő, látványosan tudja átalakítani izomzatát, de ugyanennek a programnak végzésével a kövérek meg tudnak szabadulni felesleges kilóiktól. Csak annyit kell tenned, hogy a kiírt gyakorlatokat elvégezd a céljaidnak megfelelő széria és ismétlési szám alkalmazásával. Fontos, hogy az erőállapotod minden edzésnél tökéletes legyen. Ez nagyban segíti a gyakorlás közben kialakított helyes légzés, amely 3-as célt szolgál. Megfelelő oxigénnel látja el a szervezetet. Növeli a tüdő kapacitását, ami által a bordarendszered kitágul, és ezzel már alkalitilag sokat változtál. Harmadszor megadja a gyakorlat ritmusát, hiszen a légzést a mozgással párban kell végezned. Igen nagy jelentősége van a légzés technikának. Általános szabály, hogy mindig a terhelés alatt fújt ki a levegőt, a légzést úgy hajtod végre szabályosan, ha az orrodon szívod, és a szádon keresztül fújod ki. Nem adom meg számodra, hogy hány kilós súllyal dolgoz, ezt neked kell erőállapotodnak megfelelően az első edzésen kikísérletezni és beállítani. Van egy általános tanács, hogy úgy választ ki a használt súlykilogrammot, hogy a kiírt széria és ismétlési számot kiegyensúlyozottan el tud végezni. Fontos, hogy a gyakorlatok sorrendjét tartsd be, mert mindig a szívhez legközelebb álló izomcsoporttal kezdünk, és mindig egy szívhez közel álló izomcsoporttal fejezzük be az edzést.
Ezáltal követjük a vérkeringés útját. Ha az izomcsoportok edzési sorrendjét felcseréled, magas vérnyomást okozhatsz magadnak. Végezetül felhívom a figyelmedet arra, hogy az itt bemutatásra kerülő gyakorlatok, edzésprogramok csak azok részére jelentenek előrelépést, akik általában egészségesek. Mielőtt elkezdenéd a gyakorlást, feltétlen fordulj szakorvoshoz, és kérd ki a tanácsát. Egy általános tanácsot szeretnék neked elmondani. Minden edzésprogramodat bemelegítéssel kezd, amely gimnasztikai gyakorlatokból álljon. Senki nem fogja ellenőrizni, hogy bemelegítettél-e vagy sem. De a szervezeted, az izomzatod érezni fogja, hogy nincs kellőképpen előkészítve a terhelésre. Ebben az esetben később sok sérüléssel fogsz bajlódni. A tokszalagokat egy kicsit meg kell dolgozni, át kell mozgatni. Az ízületeknek nagyon fontos egy bemelegítő mozgássorozat, mert amikor a súlyzókat veszed a kezedbe, akkor könnyen bekövetkezhet egy ízületi sérülés, berágódás és a tokszalag húzódása. Tehát mindig végezd el a bemelegítést minden edzésnapon, az edzés előtt, és legalább 5-10 percet vegyen igénybe. Később, mikor már megerősödtél, 2-3 kg-os kézisúlyzót is vehetsz a kezedbe, és azzal növelheted a bemelegítés intenzitását. Az otthon végezhető gyakorláshoz használj egy pár 3-tól 15 kg-ig szerelhető kézisúlyzót. Ezt a programot 6x8-as széria és ismétlési számmal végezd. Az első edzésen mindenből 3x8-at, következő edzésen 4x8-at végez, amíg a 6x8-at el nem éred. Ezután 2-3 hét múlva, amikor úgy érzed, hogy erőállapotod megfelelő, a terhelést mindig a súly növelésével végezd el. Gyakorolj hétfő, szerda, péntek, vagy a kedd, csütörtök, szombati időbeosztással. 6 izomcsoportra fogsz gyakorlatot végezni, ebből az első a mellizom. A mellizom gyakorlat közül elsőként az oldalemelést végezd el. Ehhez szereld fel a kézisúlyzót 5 kg-ra. Foglalj helyet egy sima padon, feküdj hanyat, és emeld fel a súlyzót. Magad előtt függőlegesen tartsd a súlyt, a könyököd kicsit laza legyen. Ez a tárogatás a mellizom első gyakorlata. Leengedéskor szívd be a levegőt az orrodon, emelésnél pedig a szádon keresztül fújt ki a levegőt, jól hallhatóan. Ezt végezd el 8-szor, majd tedd le a súlyt, pihenj 30 másodpercet, és még 5-ször végezd el a gyakorlatot. A mellizom második gyakorlata a fekvenyomás. Ehhez a kézisúlyzót állítsd össze 8-10 kg-ra darabonként. Feküdj hanyat. Ebből az alaphelyzetből függőlegesen kinyomod a súlyt. Ez a nagy mellizmokat fogja erősíteni. Csinálj a gyakorlatból 8-at, majd 50 másodperc pihenő következik. Az 50 másodperc eltelte után újból vedd fel a kezedbe a súlyzót, és végezz újra 8 ismétlést. Ezt addig folytasd, amíg a teljes terhelést, a 6x8-at el nem végezted. Ügyelj a légzésre, leengedésnél beszívod a levegőt, majd kinyomásnál fújt ki. A mellizom gyakorlatai után térj át a hátizom erősítésére. De mielőtt elkezdenéd a hátizom gyakorlást, tarts 1-2 perc pihenőt. Ezt mindig tarts be, amikor az egyik izomcsoporttól áttérsz a másik izomcsoport munkájára. A hátizom erősítés első gyakorlata az oldalemelés döntött törzsel. Állj nagy terpezbe. Emeld fel a súlyzót, dőlj előre, és ebből az alaphelyzetből oldalt kiemelve a súlyzót végezd a gyakorlatot úgy, hogy emelésnél beszívod a levegőt, majd visszaengedésnél fújod ki. A fejedet tartsd lefelé, a szemed földre nézzen.
Ne nézz fel, a gerincnek feltétlen egyenesnek kell maradni. Végezz belőle 1x8-at, utána pihenj 30 másodpercet, majd 5-ször ismételd meg a gyakorlatot. A hátizom erősítésének második gyakorlata a mellhez húzás. Ez egy döntött törzsű evezés, amihez enyhe terpezbe állsz. Előredőlsz, megfogod a súlyt úgy, hogy a tenyered befelé nézzen. Majd innen felhúzva mellhez beszívod a levegőt, visszaengedve kifújod a levegőt. Itt is a talajt nézzed, ne emeld ki a fejedet. Koncentrálj a gyakorlat szabályos végrehajtására, a könyököd minél magasabbra húzd fel, annál hatásosabb a hátizom erősítése. Végezz belőle 1x8-at, utána pihenj 30 másodpercet, majd 5 ismétlést végezz még el. Most áttérünk a következő izomcsoport, a vállizom erősítésére. Ennek első gyakorlata az oldalemelés. Állj enyhe terpezbe. Vedd fel a súlyzót, oldalt comb mellett tartsd meg, majd innen, ebből az alaphelyzetből indíts. Emeld fel a karod oldalsó középtartásba, majd engedd vissza a súlyt. Az emelésnél szívd be, majd a leengedésnél fújt ki a levegőt. Vigyázz, hogy a súlyt mindig a combod mellé engedd vissza. Ne emelj soha vízszintes fölé, mert akkor már a hátizmot hívod segítségül. A tenyér mindvégig lefelé néz. Végezz belőle 8-at, majd tedd le a súlyt, és pihenj 30 másodpercet. Itt kell elmondanom, hogy a gyakorlatokat mindig 6x8-as széria és ismétlési számmal kell végezni. Ettől csak akkor térj el, ha a gyakorlat ismertetésénél külön utalást kapsz. A vállizom erősítés második gyakorlata a nyakból nyomás. Ülj le egy padra, ügyelj arra, hogy a comboddal fogd meg a padot, így a gerincet határozottan megtámasztod, és nem történhet sérülés. Emeld fel a kézi súlyzót, ebből az alaphelyzetből kell kinyomni a súlyzót függőleges helyzetbe, majd visszaengedni. A levegővétel úgy történik, hogy leengedésnél beszívod, és mindig a nyomásnál fújod ki a levegőt. Amikor ezt elvégezted 8-szor, tedd le a súlyt, pihenj 30 másodpercet, és ismételd meg a szokásos 5 szériaszámot. A törzs erősítése után térj át a karizom erősítésére. Ennek első gyakorlata a biceps. Emeld fel a két súlyzót, és végezd állva a gyakorlatot. Az alaphelyzetből a vízszintes fölé emeld a súlyt, és vissza. A tenyér felfelé néz. Emelésnél kifújod a levegőt, leengedésnél teleszívod a tüdődet. A felkar függőlegesen a törzs mellett van. Ügyelj arra, hogy ne emeld előre, és ne is engedd hátra a könyöködet. Ez fontos, mert ebben az esetben vagy a vállnak, vagy a hátnak adod át a terhelést. Ez egy koncentrált gyakorlat, melynek az a célja, hogy a biceps izmodat erősítsd. 6x8-as ismétléssel dolgozz. A karizom második gyakorlata a triceps. A triceps izmokat a kar hátsó oldalán találod. Emeld fel a súlyzót, engedd a fejed mögé hátra, a könyököd a füled mellett legyen, és innen nyomd ki a súlyt, úgy végezd a gyakorlást. A könyököd ne nyíljon szét. Leengedve beszívod a levegőt, emelésnél fújod ki. Ügyelj végig arra, hogy a könyököd függőlegesen felfelé nézzen, végezz belőle 8-at, leteszed a súlyt és pihensz, majd 30 másodperc után ismételsz. Nagyon fontos, és gondolom szeretnéd, hogy a karod arányos és formás legyen. Ezért kell először a biceps gyakorlattal kezdeni, ezzel a húzóizmokat erősíted, utána térsz át a triceps gyakorlatra, ezzel a kar hátoldalán levő tolóizmokat erősíted. Most áttérünk a combizom erősítésére, melynek első gyakorlata a guggolás. Használj egy deszkát sarokemelőnek. Állj rá, enyhe terpezbe, úgy, hogy a lábfejek kifelé nézzenek. Fogd meg a két egykezes súlyzót úgy, hogy a tenyér a comb felé néz.
Kezd el a gyakorlat végzését úgy, hogy leguggolsz, majd felállsz. Leguggolva szívbe, felállva pedig fújj ki a levegőt. Ügyelj arra, hogy guggolás közben a térdeid V-alakba szétnyíljanak, ezáltal a derekat kíméled, és a combot kapja a terhelést. Végezz belőle 8-at, majd 50 másodperc pihenőid után ismételj. A láb erősítés után áttérünk a befejező izomcsoportra, amely a hasizom. Erősítésének 2 gyakorlata közül az első a fészek. Feküdj hanyat, kezed a tarkó alatt van. Lábadat keresztbe fond össze. Ebből a helyzetből felülve alakíts ki fészket. Engedd magad vissza, amikor lefekszel, beszívod a levegőt. Újra ismételj. Behajlítod a lábad és a felső testedet, és kifújod a levegőt. Ebből a gyakorlatból 6x4 vagy 6x8 között végez erőállapotodnak megfelelően. A második hasizom gyakorlat a lábemelés. Feküdj hanyat, a tenyered lefelé néz. Nyújtsd a lábad, és spicceljen a lábfej. Innen kezd a gyakorlatot a lábad felemelésével. A légzés a következő. Alaphelyzetben szívd el a tüdőd levegővel, és lábemelés közben fújt ki. Végezz a gyakorlatból 6x4 és 6x10 között, és 30 másodperces pihenőkkel ismételj. A jó eredmény eléréséhez csupán az edzések végzése nem elegendő. Én is úgy tudtam jó eredményemet elérni, hogy alapprogramomnál az Unipro fehérje koncentrátumokat fogyasztottam. Ezeket a proteineket az ország egész területén az Unipro Kft. Forgalmazza. Keresd a teremvezetőknél. Ezek a proteinek többféle ízben kapható, de az én kedvencem a csoki ízű. Ezt a programot ajánlom mindazoknak, akik szervezetüket látványosan, erőssé és jó alakúvá akarják kidolgozni. Az itt közölt gyakorlatok végzését annyi különbséggel ajánlom, hogy tömegnövelésnél 6x8-as, testsúlytartásnál 6x10-es, míg fogyasztásnál 6x12-es széria és ismétlési számmal kell dolgoznod. Heti 3 edzésnappal, amely hétfő, szerda, péntek, vagy kedd, csütörtök, szombat legyen. Ügyelned kell arra, hogy az edzésnapot mindig pihenőnapnak kell követni. Az első izomcsoport a mell, melynek első gyakorlata az oldalemelés mellre. Vegyél 2 egykezes súlyzót, a padon feküdj hanyat, majd indítsd a gyakorlatot úgy, hogy a könyököd enyhén behajlítva legyen, leengedésnél a levegőt orrodon keresztül szívod, emelésnél szájon keresztül fújod. Végezz belőle a célodnak megfelelő szériaszámot, majd tedd le a súlyt, pihenj 30 másodpercet, és ismételj 5-ször. A második gyakorlat a fekvenyomás. Feküdj hanyat. Vállszélességnél kicsit szélesebben fogd meg a súlyzót, emeld ki a villából, és ebből a függőleges tartásból engedd le a mellkasra, majd nyomd ki. Lefelé szívod a levegőt, kinyomásnál kifújod. Soha ne nyakhoz, hanem a mellbimbok vonalára engedd rá a súlyzót. Itt a pihenőidőd 50 másodperc. A mellizom erősítése után áttérünk a hátizom gyakorlatokra. Ennek első gyakorlata oldalemelés döntött törzsely. Állj nagy terpezbe, törzsed előredől, és kiemelve a súlyzót, oldalirányba végezd a gyakorlatot.
Emelésnél szívod, leengedésnél kifújod a levegőt. Ügyelj arra, hogy mindig a karoddal dolgozz, és ne a törzsel. A törzset derékszögben behajlítva fixen álljon. A gyakorlatot 30 másodperces pihenővel végezd. Most a deltára húzás következik. Állj be a gépbe, döntsd előre a törzsedet, fogd meg a rudat. Ebből a testhelyzetből húzd fel a súlyzót a könyökök felhúzásával mellig. Húzás közben szívd el a tüdőt, leengedésnél fújt ki a levegőt. Ügyelj arra, hogy a derekad mindvégig fix maradjon. Végezd el a szériaszámot, majd tedd le a súlyt, és pihenjél 30 másodpercet. A válizom erősítés gyakorlatai következnek. Az első az oldalemelés. Állj enyhe terpezbe, fogd meg a kézisúlyzót, innen emeld fel a karod vízszintesig, majd lassan visszaengeded. Ügyelj arra, hogy a tenyér mindvégig lefelé nézzen. Vízszintes fölé ne emeld a súlyt, mert akkor már átteszed a terhelést a várról a hátra. Az emelésnél szívd be, majd leengedésnél fújt ki a levegőt, a súlyt a combod mellé engedd le. Ennek a koncentrált vállgyakorlatnak a célja a váll szélesítése. 30 másodperces pihenés után ismételj. A válizom második gyakorlata a nyakból nyomás. Ülj le! A comboddal fogd be a padot, hogy ne a derrakaddal tartsd a súlyt. Olyan súlyzórudat használj, amelynél minél nagyobb fogástávolságot tudsz alkalmazni, és végezd a gyakorlatot a következőképpen. Engedd a nyakad mögé a súlyt, és ebből az alaphelyzetből nyomd fel a súlyt a karod teljes kinyújtásával, majd engedd vissza a tarkódhoz. A légzés. Alaphelyzetben beszívod a levegőt, majd a kinyomásnál kifújod. Végezd el a szériaszámot, és pihenj 30 másodpercet, majd ismételj. A negyedik izomcsoport, a kar erősítésének egyes gyakorlata a biceps. Alaphelyzetben állsz, felemeled a súlyzót. Olyan szélességben fogjál, hogy a comb mellett legyen a kezed, és ebben a helyzetben az alkar behajlításával emeld fel a súlyt a vízszintes fölé, majd engedd vissza. Alaphelyzetben teleszívod a tüdőt levegővel, majd emelés közben kifújod. Akkor végzed szabályosan a gyakorlatot, ha a felkarod függőlegesen a törzsed mellett marad zárva, és a könyöködet nem emeled ki, csak az alkar mozgásával végzed a gyakorlatot. Pihenőidőt 30 másodperc. A karizom második gyakorlata a tricepszizmok erősítésére szolgál. Zárt felső fogással fogd meg a súlyt, emeld fel, és engedd a fejed mögé. A könyök felfelé néz. Innen nyomd ki a súlyt függőlegesen, és engedd vissza a tarkó mögé. Leengedésnél szívd el a tüdőt, majd a súly kinyomásánál fújt ki a levegőt. Ügyelj arra, hogy a könyökök ne nyíljanak szét, mert akkor a terhelést csökkented a tricepszizmon. Ha elvégezted az első szériát, tedd le a súlyt, pihenj 30 másodpercet, és utána ismételj. Az ötödik izomcsoport a lábizom, melynek első gyakorlata a guggolás. Ennél a gyakorlatnál nagyon fontos a szabályos végrehajtás, mert rengeteg sérülés és főleg gerincsérülés következhet be. Tehát itt próbálj koncentráltan figyelni a végrehajtási utasításra. Emeld ki a villából a súlyzót úgy, hogy vállal alámész. Várra helyezed, majd előrelépve kiemeled azt. Egy magasító deszkára ráállsz, nagy terpezbe. Egyenes törzsel leguggolsz, majd felállsz. Ügyelj arra, hogy a lábfej kifelé nézzen, a térded V alakban szétnyitsz.
Ebben az esetben nem derékkal dolgozol, hanem mindig a combizom fogja a súlyt kiemelni. Pihenj 50 másodpercet, újból vedd válladra a súlyt és ismételj. Végezd el újból az ismétlést, ügyelj arra, hogy csak akkor szabályos a gyakorlat, ha a súllyal olyan mélységre mész le, hogy a szomsz felső vonala vízszintes, vagyis párhuzamos a talajjal. Tehát az alá ne menj, odáig viszont feltétlen le kell menned a gyakorlat hatásos végzése érdekében. A lábizom erősítésének második gyakorlata az alsó lábszár, vagyis a vádli gyakorlat. Ehhez szükséges egy vádligép, melybe zárt lábbal beállsz. Válladon van a súlyzó tartórúd, és innen lábujjhegyre emelkedsz,